I know it's hard for you who don't see me. Tudom, hogy azoknak, akik most nem látnak engem, sokkal nehezebb. But you can just pretend. De tegyetek úgy, mintha látnátok. That's one of the reasons I walked around the boat, so that you'd know I'm real here. Az előbb azért mentünk körbe a hajó, hogy mindenki lássa, hogy valóságos vagyok. We're going to have 3 programs today. 3 program vár ránk a mai napon. And they're not long. Egyik sem lesz hosszú. Each one is going to have 3 of us speaking. Mindegyikben 3-an fogunk megszólalni. And of course, our translation, Annamária. És természetesen a tolmácsunk, Annamária. Yay. Thank you, Laszlo, for helping to organize this very special time. Köszönjük Lászlónak, hogy megszervezte ezt a nagyon különleges kirándulást. The people that you're going to meet today, Elmondom, kikkel fogtok ma találkozni. Monica, who is my partner. Először is Mónikával, a társammal. And she's also the author of some of the books you have upstairs. Aki a szerzője is néhány könyvnek, amelyet fenn már bizonyára láttatok. And 2 new card decks are up there as well. First time in Hungarian. És az ő nevéhez fűződnek azok a kártyacsomagok is, amelyeket szintén láthattatok, amelyek először jelennek meg magyarul. And then for the first time with us in Budapest we have Anders Holte. És először tart velünk ide Budapestre Anders Holte. And Anders has come all the way from Denmark. Aki Dániából érkezett hozzánk. And his partner Katina is around here doing things upstairs, I believe. Right. És az ő társával is találkozhattatok már fent a könyves pultnál. So we'll have a little presentation here on the boat. Tehát először is tartunk egy kis előadást itt a hajón, Which will include the channeling. amelybe beletartozik a közvetítés is. We have another one when we get to our destination. Aztán lesz egy következő, amikor megérkezünk a végállomásunkhoz. And then another one coming back. És aztán lesz egy visszafelé úton is. So that you know that is the program. Tehát azért mondom, hogy tudjátok, hogy ez a program. And so I think we can begin. Szerintem kezdhetünk. So, hello everyone. I would like to, together with you, to make some sound together with you today. Szeretnék veletek együtt hangokat létrehozni ma. And the way we're going to do it is that I'm going to give you a tone in a moment. Ez úgy fog történni, hogy megadok egy alaphangot nem sokára. And what I ask you is to hold the sound all the time. És azt szeretném, ha ti is kitartanátok mindvégig ezt a hangot. When you need to breathe, you just breathe and come in again and we continue together. Hogyha levegőt kell vennetek, vegyetek mély levegőt, és aztán folytatjuk a hang képzését. Maybe I will be doing something else, but you just keep the tone and the sound at all times. Lehet, hogy én közben mást fogok majd csinálni, majd észreveszitek, de ti mindig ugyanazt a hangot tartsátok ki folyamatosan. Let's make a little try with each other. Próbáljuk ki. A beginning. Ezzel kezdjük. Here comes the tone. Please listen. Hallgassátok a hangot. So, be sure you sit comfortably. Yeah. Be sure you sit comfortably. Mindenki üljön kényelmesen. Take a deep breath with me. Vegyen velem együtt egy nagy mély lélegzetet. Take another deep breath. Még egy mély lélegzetet. You just keep the tone. Tartsátok fent ezt a hangot.
Listen to each other. Hallgassátok egymást. Make one sound of all our voices. Legyen mindannyiunk hangjából egyetlen közös hang. Listen Hallgassátok. and sing the tone. Hold the sound. Énekeljétek velünk ezt a hangot.
Listen to each other. Hallgassátok egymást. And slowly, És szép lassan, slowly, lassan we end the sound together. ismét kiadjuk együtt a hangot. És most befejezzük. You're gonna stay right there. Okay. And so now we begin the channeling. Most pedig következik a közvetítés. For those of you on the top deck, I'm sitting on the stairs now. Akik fönt vannak, azoknak mondom, hogy én most a lépcsőn ülök. Because I have a very hard time standing up and channeling. Mert nagyon nehezemre esik állva csatornázni. And it probably would be worse on the boat. És ez a hajónak sem tenne jót. So let's stay in a meditative mode, please. Mindenki kezdjen meditatív állapotba kerülni. Greetings, dear ones. I'm Kryon of Magnetic Service. Üdvözöllek benneteket, kedveseim! Kryon vagyok a mágneses szolgálattól. We are on a boat Egy hajón vagyunk, and suspended from the land. egy kicsit elszakadtunk a földtől. And each time this happens, we make a statement to you. És valahányszor ez bekövetkezik, mindig teszünk egy kijelentést. At this moment, you are not grounded. Ebben a pillanatban most nem vagytok a földhöz kötve. You are moving as a group across the water. Most egy csoportként mozogtok a vízen. And you may not think so, but it does affect things around you. És talán nem is hinnétek, de ez igenis hatással van a körülöttetek lévő dolgokra. It's far easier for you to be in a reflective mood on the water. Ilyenkor sokkal könnyebb egy igazán reflektív hangulatba kerülni. There may be many listening to this channel in the future. Lehet, hogy sokan lesznek, akik majd a jövőben hallgatják ezt a közvetítést. The channel is mostly for the culture where I am. Ez a közvetítés főként annak a kultúrának szól, ahol most vagyok. And that is the Hungarian culture. És ez nem más, mint a magyar kultúra. Not the country, Nem az ország, but the culture. hanem a kultúra. And I want to talk about the destination today of where the boat is going. Szeretnék egy kicsit az úti célunkról is beszélni, arról, hogy hová tart ez a hajó. I want to talk a little bit about the attributes of what is there. Szeretnék azokról az attribútumokról beszélni, amelyek arra a helyre jellemzőek. Some of you feel we're headed for a chakra, a portal. Sokan érzik úgy, hogy egy csakra, egy portál felé haladunk. And in parts of this culture, it is famous for this. És ennek a kultúrának bizonyos részeiben ez a hely erről híres. I would talk a little bit about what it is and what it is not. Egy kicsit most beszélnék arról, hogy mi is ez a hely, és mi nem. First of all, Először is, this is a place ez egy olyan that hely, is known for the intersection of many ley lines. amely a lejvonalak meccéspontjaként is ismert. But if you ask someone what a ley line is, De hogyha megkérdezzük valakitől, hogy ezek milyen vonalak, there would be many answers. akkor a válaszok sokfélék It is lesznek. an esoteric principle, the ley line. Ezek a lejvonalak egy ezoterikus alapelvhez kötődnek. So rather than defining it, let me give you an overview. Tehát ahelyett, hogy definiálnám őket, hadd adjak egy összegzést a természetükről. A ley line is caused by humanity and human consciousness.
Az emberiség és az emberi tudat hozza létre őket. It connects things which are human. Olyan dolgokat kötnek össze, amelyek emberiek. Sometimes it connects buildings. Sometimes it connects places where there are healing. Sokszor épületeket, olyan helyeket, ahol gyógyítás zajlik. Sometimes it connects the energy of the land created by the humans. Sokszor olyan földeknek az energiáit köti össze, amelyeket az emberek hoztak létre. Sometimes the ley lines even have names of those who are human. Sokszor ezeket a lejvonalakat emberekről nevezik el. Now this is not the energy of the planet. Tehát ez nem a bolygó energiája, That is far different. That's Gaia energy. hanem egészen más, Gája energiája. You will hear later some of the definitions of the grids. Később majd beszélünk a háló definíciójáról is. But ley lines are different. De ezek a lejvonalak egészen más. They belong to you, Ezek hozzátok tartoznak. created by humanity. Ezeket az emberiség hozta létre. Now, would it make sense to you as humanity shifts, the ley lines may also change? Van-e vajon annak értelme, hogy arra következtessünk, hogyha az emberiség változik, ezek a vonalak is elmozdulnak? Some have asked, well, what are they for? Sokan kérdezik, hogy mire valósiak. Why would they exist? Miért is léteznek? Why do you connect one kind of thing to another? Miért kell összekötni különböző dolgokat? You're not going to get an answer to that is very satisfactory. Erre nem fogunk kielégítő választ adni, vagy kapni. I'm going to give you one later, De én egy bizonyos választ majd adok. and it's going to belong to you, Hungarian. És ez kimondottan a magyarokhoz fog kötődni. This place we're going has a dramatic intersection of many ley lines. Az a hely, ahová most megyünk, sok-sok ilyen lévonalnak a találkozási pontja. Now, I want to show you something. Most pedig szeretnék mutatni nektek valamit. This is not a religious place. Ez nem egy vallási hely, ahová tartunk, It is a shamanic place. hanem egy sámáni hely. How many of you are familiar with shamanic Hungarians? Ki az, aki ismeri a sámáni magyarokat? Long before any of the religions, Már azelőtt éltek, hogy a vallások létrejöttek volna. this place was known and celebrated És ezt a helyet ismerték és ünnepelték, for the intersection of many ley lines. mint a lévonalak meccéspontját. Now think for a moment what happens there today. Most gondolkodjunk el azon, hogy mi fog ma ott történni. Do people line up and go to a place and kneel and weep and suffer? Vajon emberek oda mennek majd, hogy térdre essenek, zokogjanak és szenvedjenek? Do they look at history and weep about it? Vajon azért mennek, hogy sírjanak a történelem miatt? Is it around any profit? És van-e ennek bármi haszna? And the answer is no. A válasz nem. What is happening there today? Mi is fog ehelyett ott történni ma? It is a center for joy. Az öröm középpontja lesz ez For a those hely. who would celebrate it and see Gaia. Azok, akik szeretnének ott ünnepelni és To stay over- földdel To találkozni. stay overnight and celebrate the portal that it is. Akik szeretnék azt a portált ünnepelni, ami ott van. To laugh and eat with their families. Hogy ott egyenek és nevessenek a családjukkal. Because of the shamanic energy that is there. Mert a sámáni energia, ami ott található, What if I told you that today the energy is different from a few years ago? ott van, de mit szólnátok, ha azt mondanám, hogy az energia más, mint pár évvel ezelőtt volt? Have you ever asked yourself, how far do the ley lines travel? Kérdeztétek már valaha magatoktól, hogy milyen messzire jutnak el ezek a lévonalak? You are at an intersection of many of them when you're there. Most a meccés pontjukat fogjuk megtalálni. People have felt this for years. Az emberek ezt évek óta érzik. Hungarians even call this something. A magyarok még egy nevet is adtak ennek. The beating stone, Dobogókőnek the nevezik, heart chakra. mert ez a szívcsakra. What does the heart mean to you?
Mit jelent számotokra a szív? Human being, the heart has always been compassion and love. Emberi lény, azt kell, hogy mondjam, hogy a szív mindig is az együttérzés és a szeretet volt. I have more to tell you soon about that. De ezzel kapcsolatban lesz még mondandóm ma. Very soon. Nagyon hamarosan. These questions I'm going to answer fully. Ezeket a fölvetett kérdéseket teljesen meg fogom So válaszolni. let's move away from this subject to the next one. Tehát most térjünk át egy másik témára. I'm going to bring these two things together in a moment. És nem sokára ezt a két dolgot összekötöm. When we are at our destination. Amikor megérkezünk az úti célunkhoz, Hungarian, how do you feel about your history? akkor fölteszem azt a kérdést, hogy magyarok hogyan éreztek a történelmetekkel kapcsolatban. More than what your textbooks tell you, what did your parents tell you? Túl azon, ami a történelemkönyvekben van, mit mondtak nektek a szüleitek? What did your grandparents tell you? Mit mondtak nektek a nagyszüleitek? The culture was always owned by someone else. A kultúra mindig valaki másé volt. You have been put upon for so long, that is to say, you have been organized by others. Mindig elnyomásban éltetek, mások rendelkeztek fölöttetek. The sweetness of the Hungarian could never push through the conquering. És a magyarok édessége soha nem tudott túljutni a hódítók hatalmán. The culture never won out over those who would suppress you. A magyar kultúra soha nem tudott túllépni azokon, akik el akarták nyomni. And that is going to change. És ez most meg fog változni. That is what we want to talk about. És erről szeretnék én beszélni. There is something we call a historic bias. Van egy fogalom, amit úgy nevezhetnénk, hogy történelmi elfogultság. History creates a bias, A történelem létrehoz egy elfogódottságot. especially if it is a history of suffering, Különösen akkor, hogyha ez a gyötrelmek történelme. of one conqueror after another, Hogyha egyik hódító jött a másik után. of having a beautiful country split into pieces. És darabokra szaggatott egy gyönyörű országot. And the bias is this: És ebből adódik az elfogultság. you tend to expect the same, Mindig is ezt várjátok el. because history has a tendency to repeat itself. Mert a történelemnek megvan az a sajátossága, hogy ismétli önmagát. Here is a common Kryon theme. De ez most egy Kryon gondolat. There has been a shift on this planet that has been prophesied. Már létrejött egy olyan változás ezen a bolygón, amelyet megjósoltak. And since 2012, things have been shifting and changing, even here. És 2012 óta itt is megváltoztak a dolgok. Is it possible even the ley lines have changed? Lehet, hogy még ezek a lejvonalak is elmozdultak. Could the beating stone actually have shifted in its purpose? Lehet, hogy a dobogó kő célja is megváltozott. Here is the instruction I have. Itt van az instrukcióm. Hungarian, don't let history define your future. Magyarok, ne engedjétek, hogy a történelem határozza meg a jövőtöket. I have a reason for this to give you in a bit when we start again. Van oka annak, hogy ezt elmondom nektek, és nem sokára innen folytatjuk. There was a famous human novelist. Volt egy nagyon híres regényíró. He was an Irishman. Egy ír író. His name was James. A neve James. And here is what he stated. És hadd idézzek tőle valamit. History is like a nightmare from which I am always trying to awaken. A történelem egy rémálom, amiből én mindig próbálok felébredni. Listen to me, Hungarian. Figyeljetek ide, magyarok! You've just woke up. Épp most ébredtetek föl. History no longer will define this culture. A történelem nem fogja tovább meghatározni ezt a kultúrát. And that is what I will talk to you about the next time we meet.
És legközelebb, amikor találkozunk, erről fogok nektek What beszélni. profound information this is for this group and this culture. Hogy mennyire fontos és mély értelmű ez az információ ennek a csoportnak és ennek a kultúrának. Some of you already are feeling it. Sokan már most érzik ezt. That is it for this part. Most egyelőre ennyit mondok. And so it is. És ez így van.